Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom, hogy milyen hámokat, nyakörveket és pórázokat használ a kutyusom. Szóval kezdjük a hámokkal. Ami nekünk bevált, ez a Julius K9 hám. Szia, édesem! Szóval ez nagyon bevált nekünk, ezt nagyon szeretem, mert tök praktikus minden. Illetve még van az Anyone, bár ezt akkor szoktam ráadni, hogyha például mondjuk megyünk valahova, és ott ilyen vizes helyre megyünk, például mondjuk lemegyünk a Dunapartra, és akkor ezt adom rá, mert ugye ez nagyon bebüdösödne, ez pedig ilyen légelteresztős, és akkor inkább ezt szoktam akkor ráadni. Ja, egyébként viszonyításképp ez volt a babakori hámja, ez a legelső hám, ami volt, hát azért méretbeli különbség az elég nagy. Bizony, mert ez egyébként, mindjárt mondom, ez 28-32-es, ugye az átmérője, ez pedig 36-44, úgyhogy azért jóval nagyobb kell most már neki. Hát akkor jöjjenek a nyakörvek. Nekünk ez nagyon bevált, ez ilyen világítós nyakörv, és ugye háromféleképpen világít, tehát nem tudom mennyire látszódik, de gyorsan világít, lassabban világít, és csak így ég. És egyébként ez USB töltős. Aztán ugye itt van még egy nyakörv, ez ilyen Anyone, és hát ez ilyen elméletileg ez ilyen biztonsági csat, hogy itt át kell ezen bújtatni, és akkor úgy összecsatozni. Egyébként ezt nem tudom, hogy rá van írva, de mekkora? Nem, nincs ráírva, ahogy látom. Na mindegy, úgyhogy ez is nagyon szuper. Na hát pórázból van egy ilyen textil póráz, vagy hogy mondjam, ez ilyen. Ez is Anyone egyébként. Aztán van Flexi. Ez 7 méteres. És van belőle egyébként egy 5 méteres, ezt is mindjárt mutatom. Ez az 5 méteres, csak ez már kicsit itt lekopott. De ez 5 méteres egyébként, ez meg ugye 7. Méretben azért látszódik, hogy nagyobb. Meg ugye súlyra is nagyobb súlyt bír el. Azt hiszem ez 10 kilóig van, ez pedig 15 vagy 20, nem tudom pontosan, de igen. És akkor még van itt egy szájkosár, ezt nem mondtam. Egyébként ez SS, mert egyébként ugye XS-es a legkisebb méret, azt vettünk neki, de hát az nagy rá. Az SS meg nem. Szóval nagyon érdekes, mert ugye a XS az ugye nyilván kisebb, de mégis ez jó rá. Úgyhogy ez is van neki még. Na és körülbelül hát ennyi van neki. Ilyenekből meg még van egy ilyen kutyusos hám meg nyakörv, ezt is mindjárt megmutatom. Szóval ezt elfelejtettem, még van ez ilyen kutyusos, ez pedig csak ilyen sima. De bár mondjuk én ebben nem bízom annyira, tehát a másikban jobban bízom. De megvettük, hát igazán már volt rajta, de azért másikat többször adom rá. De van neki egy ilyen is, és ugye ez is van póráz. Ez pedig 10 kilóig van. Na és hát ennyi hám meg nyakörv van, azért ez elég sok. De hát most inkább legyen több, mint kevesebb. Ez van. Hogyha szeretnétek, akkor majd ebből készítek egy olyan videót, amikor a játékokat mutatom be. Már nagyon sok játéka van, és akkor hát arról is csináltok nektek egy videót. Remélem, hogy tetszett ez a videó. Úgyhogy majd találkozunk legközelebb. Sziasztok!